Sziasztok! A mai videóban csillóklónokról lesz szó. Szóval be is pattintottam a Play Store-omba az 1.6-ot, és kikaptam Counter-Shot Source. A képeken elég hiteles 1.6-nak tűnik. Töltöttem, és megnéztem, miféle csodával állunk szembe, és... De viccen kívül, gyerekek, ne töltsétek le ezt a játékot, nagyon sok gomb eltakarja a képet, és ráadásul egy játékos játszik ezzel, amit nem is csodálok.